Szabó Bence vagyok, a Nemzeti Nyomozóiroda Kiberbűnözés elleni főosztályának, nyomozóosztályának vagyok kiemelt főnyomozója, százados rendfokozatban. A nyomozóosztály az egy speciális szakegység a zenén belül, a munkáját tulajdonképpen a gyermekek online szexuális kizsákmányolásának nyomozása. A gyermekek online szexuális kizsákmányolása az legfőképp a gyermekpornográfiát takarja, de ezen felül nyilván foglalkozunk minden olyan bűncselekmény, ami ehhez kapcsolódik, legyen az a szexuális erőszak vagy szexuális visszaélés. Az osztály az egy 25 fő szakértőt foglal magába, mind a 25 fő, el tudom mondani, egy dedikált szakember, aki mindenáron azon dolgozik, fáradtságot nem kímélve, hogy a gyermekek szexuális kizsákmányolásának elkövetőit azonosítsák, az áldozatokat pedig védelembe vegyék. Egy ideális helyzetben, ideális rendszerben én nem ülnék itt, én valószínűleg az irodámban ülnék, vagy egy helyszínen lennék, és azon dolgoznék, hogy minél több gyereken tudjunk segíteni. Azonban 2025 nyarán egy olyan ügy került a nyomozóosztályhoz, ami miatt sajnos most úgy tűnik, erre sort kellett keríteni, hogy én itt megjelenjek. 2025. július 1-én érkezett egy bejelentés a Nemzeti Média és Hírközlési Hatóság internet hotline anonim bejelentői felületére. Azt tudni kell, hogy az NMHH, Nemzeti Média és Hírközlési Hatóság működtet egy ilyen felületet, ahova mindenki bejelentheti az interneten a gyermekpornográfiával kapcsolatos információkat, akár név nélkül, akár névvel. Ide érkezett egy bejelentés, és van egy megállapodásunk az NMHH-val, hogy az ilyen jellegű bejelentéseket közvetlenül nekünk, az osztálynak egy dedikált e-mail címre továbbítsák. Ezt július 2-án meg is tették. A helyzet furcsasága azonban az volt, hogy még mielőtt továbbították volna hozzánk ezt a bejelentést, már a Nemzeti Nyomozóiroda vezetőségének az asztalán ott volt a bejelentés maga. Méghozzá azért, mert azt az Alkotmányvédelmi Hivatal adta át az igazgatóság részére. Alapvetően nem jellemző, hogy az Alkotmányvédelmi Hivatal egy gyermekpornográfiával kapcsolatos ügyben jelen legyen. Nyilván a gyermekpornográfia, bár nagyon súlyos bűncselekmény, nem az alkotmányos rendet sérti, nem az alkotmányos értékekre van veszélye. Nyilván más miatt társadalomra veszélyes ez a bűncselekmény, de szinte soha nem volt még arra precedens, hogy az Alkotmányvédelmi Hivatal szeretett volna ebben részt venni. Még inkább furcsa volt az, hogy a közvetett csatorna helyett, ahol konkrétan hozzánk érkezik be a bejelentés egy mi általunk kezelt e-mail címre, már korábban tudott róla az Alkotmányvédelmi Hivatal, mint hogy megérkezett volna. Nem gondolom azt, hogy ők megfigyelik az internet hotline felületét, vagy akár az NMHH ügykezelésébe belelátnának. Ezért volt furcsa igazán az, hogy miért volt ennyire sürgős ez most az Alkotmányvédelmi Hivatalnak. Az AH, a hivatal már a bejelentés átadásakor átadott a bejelentés mellé egyéb információkat is. A bejelentés tulajdonképpen arról szólt, hogy van 3 személy, akik az internetes gamer közösségből ismertek. Mind a 3 személyhez megadta a bejelentő, a névtelen bejelentő a teljes személynevüket, vezetéknévvel, keresztnévvel, a felhasználó nevüket, illetve a település szintű lakcímüket is. A történet arról szólt a bejelentésben, hogy ez a 3 személy azt tervezték, hogy egy szó szerint fogok fogalmazni, ruházati tárgyba rejtett kémeszköz segítségével gyermekeket vennének fel, és azokat a felvételeket a berált személyek részére adnák tovább. A bejelentés kiegészült még azzal is, hogy a 3 személy közül egy pesti rakparton, egy irodahajón tartózkodik, és itt vannak olyan szerverei, ahonnan ezek a felvételek feltöltésre kerülnének az internetre. Alapvetően a megszokott eljárásmód az, hogy az ilyen bejelentésekben szereplő információkat az osztályon ellenőrzi. Nyilvánvalóan nem fogunk egy névtelen bejelentésre azonnal retorziót alkalmazni, vagy bármilyen kényszerítészkedést alkalmazni azon személyekkel szemben, akikről a bejelentés szól. Tehát nem történik meg az, hogy egyszerűbben mondjam, hogy bejelentenek 3 személyt, és mi azonnal letartóztatjuk őket, vagy elfújjuk őket, vagy kutatást végzünk az ő lakcímeiken. Azonban az AH a bejelentéssel együtt, amit átadtak a vezetőségnek, odaadták azonnal mind a 3 személy teljes személyi adatait, tehát születési dátummal, édesanyja nevével,
a pontos lakcímmel, nem csak településszintű lakcímmel, illetve pontos információkkal rendelkeztek arról is, hogy a ruházi tárgyban rejtett kémeszköz az tulajdonképpen egy öv, amiben egy kamerát szereltek. Tehát extra információkkal rendelkeztek magáról a bejelentésről, amit a bejelentés is nem is tartalmazott. Az AH kérés az volt, hogy ezeket a személyeket minél előbb kutassuk meg, tehát hogy végezzünk házkutatást a címeiken azért, hogy ezt az övet, ezt a kémeszközt lefoglaljuk, illetve megnézzük, hogy a szerverek tényleg arra szolgáltak-e, hogy a gyermekpornográfia felvételeket feltöltsék az internetre. Ezért tehát már azt szeretik majd, hogy nagyjából azonnal a bejelentés készhezvételt követően megtörténjen a kutatás, és ahogy mondtam, nyilván ez nem így működik, úgyhogy elkezdtük ellenőrizni a személyeket az adatbázisban. Az adatbázisban legyen az rendőrségi, legyen az egyéb módszer, amit ilyenkor alkalmazni szoktunk. Elég nagy nyomás jött felülről, hogy ezt minél előbb abszolválni kell ezt a kutatást, úgyhogy végezetül, úgyhogy másodikán kaptuk meg hivatalosan a bejelentést. A következő héten 8-án kutatás foganatosításra került sor a 3 címen. A későbbi eljárás során kiderült, hogy a 3 személy közül egy harmadik személy, őről annyit írta a bejelentés, hogy ő haditechnikában járt a személy, ezért segített az övet összerakni. De számunkra kiderült, hogy ő abszolút nem köthető az egész ügyhöz, amiről később beszélni fogok. Az első 2 személy viszont érdekes lesz, a használt becenevéket fogom innentől kezdve használni, én is. Az egyik személyt Buthának hívták, ezt használta internetes platformokon, a másik személyt pedig úgy, hogy Gundalf. Butha volt az, aki a rakparton lévő irodahajón tartózkodott, és Gundalf pedig egy agglomerációban, budapesti agglomerációban található településen élt életvitelszerűen. Mind a 2 személy a kutatáson egymástól függetlenül elmondta, hogy ők a Tisza párt alkalmazottjai vagy alkalmazottjai voltak. Nyilván így az egész kutatás érdekes fordulatot vett, hiszen a Tisza párt ugye jelenleg Magyarország legnagyobb ellenzékben lévő pártja. Viszonylag hirtelen tettek szert nagy támogatásra a kormánypártokkal szemben. Így az ügy az érzékenynek minősült abban a szempontból, hogy politikai szereplőkhöz köthető személyeknél voltunk házkutatni, ráadásul gyermekpornográfia miatt. Alapvetően minden ilyen eljárásban, a gyermekpornográfia elleni eljárásokban az a bevett szokás, hogy minden olyan eszközt lefoglalunk egy ilyen helyszínen, ami adattárolásra alkalmas. Ami olyan eszköz, amin gyermekpornográfia felvételeket lehet tárolni. Legyen szó itt asztali számítógépről, mobiltelefonról, tabletről, pendrive-ról, SD kártyáról és a többi. Így tettünk ezeken a helyszíneken is. Egy-két egyéb furcsaság, ami egyébként nem volt bevett az eljárásban, az például az volt, hogy az Alkotmányvédelmi Hivatal ragaszkodott ahhoz, hogy az általunk alkalmazni szokott forenzikus osztály, aki velünk együtt dolgozik a kiberbűnözési elleni főosztályon belül, helyett a Nemzetbiztonsági Szakszolgálat adja azt a forenzikus munkatársat, aki a helyszínen átnézi a számítástechnikai eszközöket. Alapvetően nem így szoktunk dolgozni, alapvetően nem is szoktunk helyszínre vinni forenzikus munkatársat, csak akkor, hogyha tudjuk, hogy konkrét olyan számítástechnikai rendszerről van szó, amit egyszerű átnézéssel nem tudunk, amiben egyszerű átnézéssel nem tudunk információt megszerezni. Nyilván maga a bejelentés, hogy azt írja, hogy szerverről van szó, az már indokolta azt, hogy forenzikust vigyünk magunkkal, de semmiképp nem szoktunk ilyenkor a Nemzetbiztonsági Szakszolgálathoz fordulni. Ebben az esetben viszont nagy volt a nyomás az AH részéről, hogy már pedig őket kell magunkkal vigyük, és ők is fogják végezni az adatmentést később. Az adatmentés tulajdonképpen arról szól, hogy a lefoglalt eszközökről minden adatot egy tükörmentéssel lementünk, és a mentésből dolgozunk később, azt elemezzük azért, hogy az eredeti eszközök az adatállomány ne sérüljön. Tehát elrakjuk, a bűnjeleket lefoglaljuk, átadjuk a szakértők részére, ők megcsinálják az adatmentést, és onnantól kezdve az eszközök maguk félrekerülnek, és az adatmentésből dolgozunk, így megőrizve az adatok integritását és az eszközök állapotát. Az AH ahhoz is ragaszkodott, ahogy mondtam, hogy az MBS végezze magát az adatmentést is, és ne a mi forenzikus osztályunk, aki egyébként alapvetően szokta. További furcsaság volt az is, hogy amikor a kollégák az irodahajóhoz értek,
az nyilván nem egy megszokványos épületként kell kezelni, ott teljesen negyedi felépítés lehet egy ilyen hajónak, hogyha nagy a hajó, akkor lehet benne több iroda is tulajdonképpen. És már előre mondta az AH, hogy egyetlen egy irodát bérel ez a Buddha nevű személy, ott vannak a szerverek. Tehát olyan információkkal rendelkezett a helyszínről, amit kívülről, akár egy Google Maps térképről nem lehet megállapítani, hanem azt tudni kell, hogy épül fel az irodahajó. Volt itt némi technikai probléma, fennakadás azzal, hogy a kollégák nem feltétlenül találták meg először azt az irodát, amiről szó volt, azonban az AH telefonon felvette a kapcsolatot az eljárásvezető kollégával, és folyamatosan irányították szobáról szobára, hogy most nem jó helyen jár, vagy jó helyen jár, ezáltal igazolva azt, hogy szemmel tartották az adott helyszínt. Tehát, hogy pontosan látták, hogy adott valós időben mi történik a helyszínen. Ez az tény arra engedett nekünk következtetni, hogy az AH már húzamosabb ideje megfigyeli ezt a személyt, hiszen egy megfigyelést nem lehet azonnal elrendelni, ott engedélyt, tehát a legtöbb, ezt látni kell, hogy ezt a figyelést leplezett eszköz keretében lehet végrehajtani, leplezett eszközt pedig, hogyha technikai megfigyelésről van szó, információs rendszer megfigyeléséről van szó, vagy egy helyiség bekamerázásáról, az csak bíró engedélyezhet. Tehát ez egy hosszabb folyamat kell legyen ahhoz, hogy valaki meg tudjon figyelni egy személyt titokban, mondjuk a saját tartózkodása helyén, a munkahelyén, vagy akár a lakhelyén. Viszont ez már így, hogy az Alkotmányvédelmi Hivatal pontosan tudta, hogy merre járunk, tehát volt megfigyelés, valószínűleg egy régebb óta tartó folyamat eredménye. Tehát az Alkotmányvédelmi Hivatal egy jó ideje szemmel tartott ezt a két személyt. Megtörtént a kutatás, megtörtént a lefoglalás, azonban a kutatás során a Buddha nevű személy elmondta, hogy számította az érkezésünkre. Nyilván ez furcsán hatott az eljárásvezető kollégának, ezért megkérdezte, hogy miről van szó. Amikor a Buddha nevű személy elolvasta a határozatot, a gyermekpornográfiára csak annyit mondott, hogy ez nagyon kreatív, hogy sejtette, hogy lesz valami ilyesmi, és arra kérdés, hogy miért sejtette, elmondta, hogy amióta a Tisza pártnál dolgozik, őt rendszeresen megkörnyékezték ismeretlen személyek, fizetséget ajánlottak neki azért, hogy hagyja abba azt a tevékenységét, vagy segítsen hozzáférést biztosítani a Tisza párt rendszereihez. Amikor ennek nem tette eleget, vagy nem adta be a derekát, akkor elkezdték fenyegetni, különböző eljárásokat helyeztek kilátásba, mint például akkor valószínűleg a miénk is volt, mint gyermekpornográfiával miatt elrendelt eljárás, illetőleg egy alkalommal meg is verték. Mindezt úgy, hogy azért is volt ez furcsa, mivel az irodahajó egy kietlen rakparton van, és minden ilyen esemény a rakpart közelébe történt, ahol alapvetően nem járnak emberek, tehát hogy akkor valószínűleg ez egy célzott és nem véletlenszerű esemény lehetett, legalábbis ezt sejtettük, ha igazat mond ez a személy, és így valószínűleg ezért is nem lepődött meg. Ezt az állítást egyébként igazolt azt, hogy egy jó ideje elmondása szerint beköltözött az irodahajóra, ahol biztonságban érezte magát. Az eszközei szinte egytől egyig titkosítottak voltak, nem volt bejelentett lakcíme, és igen kevés információt tudtunk meg róla az előzetes adatgyűjtés során is. Tehát, hogy próbálta titokban élni életét, azért valószínűleg, mert tehát ez arra engedett következtetni, hogy amit elmondott nekünk az eljáráson, az valószínűleg igaz. Vagy hát részben igaz. Itt egy kicsit előre megyünk időben. A kutatás ugye július 8-án volt, azonban ilyenkor a nagyobb mennyiség lefoglalt eszközök mentése az húzamosabb időt vesz igénybe, tehát akár hónapokról is lehet szó, attól függ, mekkora az adatmennyiség. Mi az, amit találtak, mi az, amit lefoglaltak? Ugye, hogy azt az övet is megtalálták meg. Természetesen. A kutatás során mindkét személy vonatkozásában több asztali számítógépet, az általuk használt mobiltelefont, tabletet foglaltunk, az irodahajón nyilván itt irodai számítástechnikai eszközök is voltak, ott volt egyéb asztali PC, egyéb mobiltelefon, de megtaláltuk azt az övet is, amiről a bejelentés szólt tulajdonképpen, és azt is lefoglaltuk, és valóban volt belehelyezve kamera, bár SD kártya nem volt a helyszínen abban az eszközben, amire mentette volna a felvételeket a kamera. Aztán én igazából egy hónapos külföldi kiküldetésre kerültem, és arra értem vissza október végén, november elején,
hogy az adatmentések elkészültek, és annak az elemzését megkezdték a kollégák. Sőt, be is fejezték olyan szempontból, tehát hogy amikor a gyermekpornográfia miatt eljárást folytatunk, akkor vannak bizonyos szempontok, tehát mi médiát elemzünk, médiafájlokat elemzünk, képeket, videókat, olyanokat, amiken nyilván gyermekek sérelmére követnek el szexuális erőszakot vagy visszaélést. Azért alapvetően ezt, hogyha az ember ilyen jellegű képeket átnéz, akkor tudja, hogy milyen képeket keres. Tehát mi nem kerestünk olyat, ami adatról szólt, olyan képet, vagy ami háttérkép volt, és a többi. Tehát nekünk vannak erre rendszereink, hogy mihez folyamodjunk akkor, hogyha ilyen képeket keresünk. Ilyen szemmel át lett nézve az összes lefoglalt eszköz, már amelyiknek a titkosítását fel tudtuk oldani. Tehát az MBS ugye elvégezte az adatmentést, átadta részünkre, és elvégeztük az összes ilyen eszköznek az áttekintését. Egyetlen egy nyom sem utalt arra, hogy gyermekpornográfiával kapcsolatos fájlok lettek volna valaha az ilyen eszközökön. Arra sem, hogy ilyen jellegű érdeklődésre lett volna bármelyik személynek, tehát hogy gyermekek felé szexuális irányú érdeklődés. Időközben ugyebár a sajtóban kirobbant az, hogy október 6-án kijött egy cikk, hogy a Tiszavilág applikációból, ami a Tisza pártnak egy ilyen belső kommunikációs applikációja, kikerültek nagy mennyiségben felhasználói adatok. Sőt, később pedig egy még nagyobb adag felhasználói adat került nyilvánosságra, és ebből egy mondhatni kisebb botrány keletkezett, hiszen sokan vádoltak a Tisza pártot azzal, hogy nem jól kezelte a oda regisztrált személyek személyes adatait. Nyilván mi annak a tudatában, hogy egy olyan helyszínen foganatosítottunk kutatást, ahol tulajdonképpen a Tisza pártnak az informatikai infrastruktúra egy felelős személy tartózkodott, tehát a Butha nevű személy, és ott voltak szerverállományok, és utána pedig kirobban az a botrány, tehát hogy ott lévő szervereken vagy az eszközökön megtalálhatóak, ezek valószínűleg vannak átfedések a személyes adatok között, ezért azra késztetett minket, főleg úgy, hogy nem találtunk gyermekpornográfia miatt semmilyen adatot, hogy jobban átnézzük ezeket az eszközöket. Az eljárás eddigi állásából az derült ki, hogy az eredeti bejelentésbe foglalt gyermekpornográfia kapcsolatban semmilyen információ nem állt rendelkezésre, és a gyanú sem merült fel igazán arra, hogy ilyen bűncselekményt követtek el volna ezek a személyek. Nyilván volt a birtokunkban egy jó nagy adag titkosított eszköz, amelyekről még előkerülhettek volna ilyen felvételek, azonban az általuk használt és még nyitva lévő, tehát úgymond nem titkosított eszközről előkerült információk alapján nem is vetették fel a gyermekek iránti szexuális érdeklődést. Vagy azt, hogy ezzel az övel ilyen jellegű felvételt akartak volna gyártani, de ugye a szerver sem erről szólt, hanem a szerver arról szólt, hogy a Tisza párt informatikai rendszerét működtesse. Tehát lévén az, hogy nem találtunk az eredeti bűncselekménnyel kapcsolatos adatot, hogy időközben kirobbant egy ilyen adatszivárgás, hogy mind a két személy a Tisza pártnál dolgozott informatikán belül, és hogy ennyire érdeklődött az Alkotmányvédelmi Hivatal, azt késztette bennünk, hogy ezeket az eszközöket jobban meg kell nézni, jobban át kell nézni, és nem csak gyermekpornográfiával kapcsolatos ügyekkel kapcsolatos szemmel, tehát hogy nem a mi portfóliónkkal, nem a mi módszereinkkel, hanem mélyen bele kell ásnunk magunkat. Azért, hogy kiderítsük, hogy a szivárgással kapcsolatban például volt-e bármilyen információ a szerverállományban, vagy az eszközökön, stb. Amikor átnéztük ezeket, tehát ahogy mondtam, én egy húzamosabb ideig külföldön tartózkodtam ekkor, azonban a kollégák megkezdték az átnézését az eszközöknek. És az a kolléga, aki a helyszínen is kint volt, és észrevette, hogy a szerverállományok, meg az ehhez tartozó feloldó kódok, kulcsok, kétfaktoros autentikációhoz használatos eszközök Buthánál vannak. Belenézett a Butha által használt mobiltelefonba, ami részben titkosított volt, legalábbis olyan operációs rendszert használt, amiből kevés adat nyerhető ki, és talált olyan képernyőfelvételeket, ami két ember közötti chatbeszélgetésről szól. Na már most ez a chatbeszélgetés egy Session nevű alkalmazáson keresztül történt, aminek az a lényege, hogy a Session egy nagy végponttól végpontig terjedő titkosítást alkalmaz, angolul end-to-end encryptionnek hívják. A lényeg az, hogy még maga a szolgáltató sem tudja, tehát hogy a session működtető szolgáltató sem tudja, hogy milyen beszélgetés folyik a két fél között, ez csak a két fél eszközén található meg, vagy egyéb módon, hogyha mondjuk képernyő felvételen rögzítik, akkor marad meg, egyébként pedig nincs tárolva sehol.
Tehát, hogy ez egy biztonságos módja a kommunikációnak két személy között. A másik furcsaság az volt, hogy bár Buddha telefonjából kerültek elő ezek a képernyőképek a kommunikációról, az tulajdonképpen a Gundalf nevű személy és egy másik ismeretlen személy között történő beszélgetésről szóltak. Itt a beszélgetésből az látszik, hogy 2025. február 9-én a Gundalf nevű személlyel felvette a kapcsolatot egy ismeretlen VN felhasználó nevet használó személy, és arra próbált így hirtelen a sehon, tehát nem ismerték egymást, így a semmiből arra próbálta rávenni a Gundalfot, hogy hagyja abba a pártbeli, a politikai közösség támogatását. Tehát a képernyőképből az látszott, hogy a Gundalf nevű személye felvette a kapcsolatot egy VE nevet viselő személy, idegen személy, úgyhogy ezután nem ismerték egymást. Ez a VE arra próbálta rávenni a Gundalf nevű személyt, hogy hagyja abba annak a politikai közösségnek a támogatását, akit támogat. Nyilván ez egy kicsit kriptikusan hangzik elsőre, és Gundalf sem értette, hogy miről van szó. Aztán szép lassan egymást követő üzenetekből kiderült, hogy arra akarja rávenni az idegen személy, hogy a Tisza pártban, mint ellenzéki pártban való tevékenységét függesse fel, hagyja abba a párt támogatását, sőt, kicsit később arra is ráfordult az idegen személy, hogy segítsen neki és dolgozzon neki. Abból, hogy ezeket a felvételeket a Buddha nevű személynél találtuk meg, arra lehet következtetni, hogy a Gundalf nevű személy, miután azonnal a kapcsolatfelvételt követően, hogy idegen személy megkörnyékezte, csinált róla képernyőfelvételt, és átküldte a Buddha nevű személynek ezeket. Van olyan képernyőfelvételünk is a Buddha nevű személy telefonjából, amin konkrétan beérkezik a képernyőfelvétel Gundalftól, és erre csak annyit írt Buddha, hogy ez nagyon ismerős. Ezzel is egyébként igazolva azt, hogy valószínűleg így ez a fenyegetőzés, ez a megkörnyékezés ugye már nála is végbe ment valamilyen formában. Gundalfot az ismeretlen személy a képernyőképek tanúsága alapján azzal zsarolta, hogy tudja, hogy Gundalf egyébként tagja egy hacktivista csoportnak, tehát egy hackerekből álló csoportnak, és olyan dolgokat csinált annó ez a csoport, amivel úgymond Gundalf megzsarolható, megfenyegethető, hogyha ezek nyilvánosságra kerülnek, akkor bajra származhat belőle, ezért szerette volna az ismeretlen személy, ennek kapcsán szerette volna az ismeretlen személy, hogy dolgozzam vele Gundalf, különben ezeket nyilvánosságra hozza. Ahogy haladt elő a beszélgetés, az is kiderült, hogy az ismeretlen személy igencsak jó rálátással bír a Tisza párt tevékenységére. Olyan eseményeket említett Gundalfnak, olyan történéseket vetített előre, illetve olyan kommunikációt folytatott, hogy mintha pontosan rálátna a pártban az e-mail levelezésre, a párton belüli chat beszélgetésekre, a feladatszabásokra, arra, hogy egy-két ember milyen pozíciót tölt be a párton belül. Tehát például egy időben annyit írt csak mondjuk Gundalfnak, hogy ne menjen be most az irodába egy darabig, ne válaszoljon XY levelére. Tehát, hogy pontosan tudta, hogy egy ilyen jellegű levél érkezett Gundalfhoz. Így alaposan lehetett következtetni, hogy ez a személy valamilyen csatornán keresztül közvetlen rálátással bír a Tisza párt működésére. Ahogy ment előre az idő, február 9-től folyamatos volt a fenyegetőzés, és folyamatos volt a rábírás a Gundalfnak arra, mert hogy az idegen személy által Gundalf felé arra, hogy ugye ne csak elálljon a párt támogatásától, hanem segítsen is. A segítség abban merült volna ki, hogy Gundalfnak vissza kellett volna kerülni a pártba, de már úgy, hogy az ottani tevékenységével az ismeretlen személy munkáját segíti. Ahogy haladt erről a kommunikáció, az is kiderült, hogy az ismeretlen személy nem egyedül dolgozik, hanem ő egy szervezett csapat tagja. Többször hivatkozott úgy magára, többször nyilatkozott úgy, hogy ők többes számban a legjobbak Magyarországon, és hogy ő bennük találhatja meg Gundalf a legerősebb szövetségest. Azt is elmondja az idegen személy, hogy a Tisza párt az előbb-utóbb össze fog dőlni, és Gundalf nem akar a összedőlt kártyavár alatt maradni, amikor ez megtörténik. Ami a helyszínen is kiderült az elmondásuk alapján, az az, hogy a Buddha nevű személy aktívan akkor is a Tisza pártban dolgozott, amikor a kutatás történt, méghozzá ő felelt a pártnak az informatikai infrastruktúráért egy olyan biztonsági vezetőként.
A Gundolf nevű személy a kutatáson azt mondta el, hogy bár ő dolgozott a Tisza pártnál, már nem aktív ott önkéntesként dolgozott, de ő is az informatikai infrastruktúrában dolgozott korábban, egészen februárig. A Gundolf és az ismeretlen személy közötti kommunikáció során ez az ismeretlen személy igen határozottan lépett fel, többször sürgette Gundolfot, hogy legyen előrelépés az ügyben, többször írta neki, hogy ketyeg az óra, lejár az időd, stb. Haladj, különben baj lesz. És többször említi azt is, hogy ha nem úgy tesz, ahogy ők kérik, az ő szervezete vagy csapata, akkor arról tudni fognak. Tehát úgy előadta Gundolfnak, hogy amit ő tesz, arra a tevékenységre ők rálátnak, majdnem, hogy valós időben. És ahogy haladt erről a kommunikáció, ahogy mondtam, kiderült, hogy az lesz ugye a lényeg, hogy a Gundolf visszakerüljön a szervezetbe. A szervezeten belül neki az lett volna a feladata, hogy hozzáférést biztosítson az idegen személy számára a Tisza párt informatikai rendszereihez. Ez alatt azt kell érteni, hogy minden olyan rendszerhez, amiben felhasználói adatok vannak, amiben kommunikáció folyik, és a többi. Egy alkalommal az is megemlítésre kerül, hogy a Tiszavilág applikáció a legfontosabb, ugyebár ez ugyanaz a Tiszavilág applikáció, ahonnan az adatszivárgás történt októberben. A VE nevű személlyel történő kommunikáció során az is felmerül, hogy pontosan tudja, hogy kiküldték Gundolf részére az új önkéntesi szerződését, és megtiltották neki, hogy ezt aláírja. Azt is tudták, hogy valószínűleg jó kapcsolatot ápol a Buddha nevű személlyel, hiszen ajánlották neki, hogy Buddhán keresztül vissza tudna jutni a szervezetbe. Gundolf elmondta, hogy ő valószínűleg nem tudna visszakerülni, hiszen februárban kirúgták a párttól, de a VE nevű személy magabiztos abban, hogy ez abszolút sikerülni fog, ha kell támogatják, ha kell segítenek neki a visszajutásban. Mi derül ki abból, hogy hogyan viselkedik ez a VE nevű személy Gundolffal, és Gundolf hogyan reagál ezekre a kísérletekre? Például arra gondolok, hogy mondjuk látszólag együttműködik, de valójában nem, tehát hogy ezt így esetleg el tudnám mondani. Persze. VE többször említ olyan személyeket, akik a Tisza pártban dolgoznak. Legalábbis keresztnevek alapján Gundolf pontosan érti, hogy kikről van szó, elmondja a VE, hogy kinek mi a szerepe, és bizonygatja Gundolfnak, hogy látja, hogy mennyire rálátnak a szervezet működésére, a párt működésére. A Gundolf az egész kommunikáció során nem egyezik bele soha semmibe. Azt látni kell, hogy védekezik, és mindig visszakérdez a VE irányába, ezáltal kerül elő egyre több információ. Tehát nem lehetett látni az első adag információban olyan dolgot, hogy megígért volna a Gundolf nevű személy bármit ennek az ismeretlen személynek. Elmondja, hogy nem tud visszajutni, mert ugye elvesztette a renoméját, így kirúgták. Elmondja, hogy nincs olyan jó a Buddhával, ami ugye alapvetően nem igaz, mert a háttérben folyamatosan tájékoztatja arról, hogy hogyan történik a kapcsolatfelvétel, és azt is elmondja, hogy nem tud segíteni, tulajdonképpen lényegében nem tud segíteni ennek a VE nevű személynek. Ő viszont szentül meg van győződve arról, hogy ez nem igaz, és Gundolf sokkal több mindenhez hozzáfér, mint amiről beszél. Az üzenetváltásokból kiderül, hogy Gundolfot februárban tulajdonképpen ugye kirúgták, és a kirúgás oka az valószínűleg az volt, hogy megfogalmazott egy levelet a vezetőségről, amiben kifejtette a nem tetszését a párt működésével kapcsolatban. Az is kiderül későbbiekben, egyébként később üzenetváltásokból, hogy őt okolták egyes dolgok elromlásáért a Tisza pártban, egyes rendszerek befutcsolásáért, illetve azzal is vádolták, hogy információt ad ki más személyek részére. Ahogy megyünk előre az időben, február vége felé, már arról van szó, hogy VE-nek az a terve Gundolffal, hogy visszajutatja a pártba, és ott a VE mondja el maga, hogy a Magyar Péter akkor leköszönő biztonsági emberei helyére léptetni őt, és egy csapatot alakítanának ki, természetesen úgy, hogy VE irányítja őket a háttérből, illetve hát maga Gundolf is egy háttérember lenne, de hogy az ő irányításukba tartozna ott egy kisebb csapat a biztonsági területen. Itt egy alkalommal VE azt is megjegyzi,
hogy biztosan gondolkodott Gundolf azon, hogy miért pont VN-nek hívják őt, és elmondja, hogy viccesnek találta, mert Vogel Evelinről van szó. Vogel Evelin ugye azzal vált híressé, hogy 2024. novemberében megzsolta Magyar Pétert hangfelvételekkel, illetve hát korábban ugye egy párt alkottak a párt vezetőjével. Az is kiderül ebből a szövegkörnyezetből, hogy nem VE az egyetlen csapattag itt a Tisza párt közelében, aki a párt kárára dolgozik. Elmondja, hogy Evelin egy másik csapattagja volt, illetve egy harmadik csapatot, vagy akár a sokadik csapatot is alkotta a Tisza párt korábbi informatikai vezetése, akiket a Butha előtt alkalmaztak a pártnál. Azt is elmondja az a VN nevű személy, hogy ezek a csapatok felváltva dolgoznak, de közös célért a Tisza párton belül. Ekkor a szövegkörnyezetben még nem lehetett tudni, hogy mit jelent pontosan az a közös cél, azonban ez később kiderült. Ugye a Butha telefonján található információk azok a képernyőfelvételek voltak, amiket a Gundolf fontosnak talált elküldeni Butha részére. Ezáltal sejtettük, hogy ez nem egy teljes beszélgetés, hanem annak részei, amik a fontosabb információkat tartalmazzák. Ugye a kutatás az július 8-án történt, tehát az üzenetváltás az február 9 és július 8 között állt rendelkezésre. Itt nagyobb ugrások voltak a képernyőképek hiányossága miatt két üzenet között, de volt olyan üzenet a Butha telefonján, ami konkrétan arról szólt, hogy az ismeretlen személy közzétette a visszhangtagok adatbázisát az interneten. Nem csak, hogy közzétette a visszhangtagok adatbázisát, hanem előre elmondta Gundolfnak, hogy ez meg fog történni, majd később, másnap meg is történt. Tehát, hogy pontos információval rendelkezett arról, hogy lesz egy adatszivárgás, bár nem a Tisza Világ adatszivárgás akkor még, hanem a Visszhang nevű közösségi csoport tagjainak adatszivárgása, és ennek utána helyt is adott, meg is tette igazából. Elbüszkélkedett vele, hogy kint van a tisza.berblog.dev oldalon, és hogy fel szeretnék tenni Redditre, és a többi, és mindenféle platformokra, hogy minél több emberhez eljusson. Ezekből a töredik információkból az is kiderült, hogy a beszélgetés egy pontján a VN nevű személy tulajdonképpen pénzt ajánlott Gundolf részére Monero kriptovalutában, ami egy titkosítást alkalmazó kriptovaluta, azért, hogy hozzáférést biztosítson neki a Tisza párt különböző informatikai rendszereihez. Hozzáférést kért a talpramagyarok.hu e-mail címhez, hozzáférést kért a Rackforest szerverhez, hozzáférést kért a Cloudflare-hez, és a többi. Mindegyiket pontosan beárazta, hogy mennyi pénzért hajlandó átvenni Gundolftól, hogyha ő is szolgálja ezeket ő részére. Gundolf megkérdezte, hogy meddig szükséges ez, és VE úgy válaszolt, hogy a választásig, azaz 2026 áprilisáig. A Monero összegek alapján a különböző hozzáférésekért, a legegyszerűbb hozzáférésért 24 millió forintnyi összeget ajánlott, tehát a Cloudflare-hez meg egészen 130 millió forintnyi Monerót javasolt VE a hozzáférésekért. Körülbelül ezek voltak az első információk, amik Butha telefonjából előkerültek, ugye részlegesen arról, hogy milyen kommunikáció folyt a VN nevű személy és Gundolf között. Én már arra értem vissza novemberben, hogy egy alapjelentés ezekről a részinformációkról elkészült, azonban azzal szembesültünk, hogy ezt a jelentést nem helyezhetjük el a rendőrség informatikai rendszereként szolgáló úgynevezett robotzsaru rendszerben, ami a hivatalos módja lett volna annak, hogy ez a nyomozás során felderített és rögzített információ. Minden ilyen jelentést, amely az ügybe keletkezett, azt egy sima Word dokumentumban készítettünk, és referáltunk belőle a vezetőség felé. Amikor visszaértem novemberben, akkor akkor ebben az időszakban egyébként én egy osztályvezetőt helyettesítettem, ezért részt vettem majdnem az összes vezetői értekezletem, és nyilván ez volt az egyik fő téma ebben a tárgyban, hogy itt van az információ,
hogy egy ismeretlen személy megkörnyékezi a Tiszapárt informatikusait tulajdonképpen, azért, hogy a Tiszapártnak ártson. És a képernyőképek alapján, illetőleg az alapján, hogy az Alkotmányvédelmi Hivatal milyen szinten belefolyt az ügyeinkbe, elmondhatom, hogy szinte mindannyian ott a nyomozó osztálya meg voltunk győződve arról, hogy ez valószínűleg egy titkosszolgálati akció volt a VE közeledése a Gundalf felé. Ez lehetett az oka annak, hogy nem kerülhetett be a robotzsaru rendszerbe? Alapvetően az, hogy nem került be a robotzsaru rendszerben, nem emiatt történt, hanem ilyenkor nyilván, hogyha ilyen érzékeny az ügy, akkor mindig fölfelé jelentés van belőle, hogy hogyan állunk, mi történt, stb. Milyen információkra rendelkezünk. És én sajnos nem tudom megmondani, hogy ez a döntés, hogy nem kerül be a robotzsaru rendszerbe, az a NNI vezetőség, a Nemzeti Nyomozóiroda vezetőségnél dőlt el, vagy egy följebbi szinten. Azt látni kell, hogy a különböző rendvédelmi, vagy egyébként ilyen védelmi szervezetek, mint az Alkotmányvédelmi Hivatal, vagy akár az Információs Hivatal, azért van egy, hogy is mondjam, érdekérvényesítési sorrend. Tehát attól függően, hogy milyen területen foglalkozik az adott szerv, ahhoz képest van egy úgymond befolyása, egy érdekérvényesítése, ami esetleg ütheti egy másik szervnek az érdekérvényesítését. Tehát ezért is lehetett meg az, hogy amit az Alkotmányvédelmi Hivatal kért, és nem tudom, hogy ez hogy történt papírozás szempontjából, ha egyáltalán le lett papírozva a NNI-nek a vezetősége felé, de azt nagyjából mindig végre kellett hajtani. Ezen a megbeszélésen azok voltak jelen, akik eddig az ügyben dolgoztak, plusz a vezetők, így vezető helyettesként én jó magam is. Én nagyjából ekkor kerültem képbe először ezekkel a képernyő felvételekkel, és viszont a kollégák, akik már egy ideje dolgoztak benne, ahogy mondtam, meg voltak győződve arról, hogy ez a történet kötődik az Alkotmányvédelmi Hivatalhoz. Az, hogy ez a személy közel akart kerülni a Tiszapárthoz, az, hogy a Tiszapárt informatikai rendszereit akarják, úgymond, bedönteni tulajdonképpen. Ez valamilyen szinten, valamilyen szintű titkosszolgálati szervnek a munkája. Azt be kell látni, hogy az, hogy valakit megfigyeljenek tevékenységébe, az, hogy valakinek az informatikai rendszerét meg tudják figyelni, arra nem sok szervezet képes Magyarországon. De az ilyen titkosszolgálati szerveknek felhatalmazásuk vannak arra, ahogy mondtam, akár ügyészi, akár bírói engedélyes eszközöket használjanak. Természetesen ebben erre nem mutatott egyértelmű bizonyíték, hogy ez az Alkotmányi Hivatal vagy más szervnek a műve tulajdonképpen, csak maga a közvetett dolgok, hogy ilyen módon befolyt ebbe az eljárásba, hogy azt kért, hogy az MBS, a Nemzetbiztonsági Szakszolgálat végezze a mentést. Akkor ott derült ki számomra az is, hogy az Alkotmányvédelmi Hivatal eljött az adatmentésért, és mindenféle papírozás nélkül elvitte tőlünk, mármint a nyomozóosztálytól. Az is kiderült ezen az elbeszélésen, hogy nyilván én nem voltam olyan magasan a hierarchián, hogy részt vegyek a magasabb szintű megbeszéléseken, de hogy oda rendszeresen bejárt az Alkotmányvédelmi Hivatal munkatársai. És ott olyanokat állítottak, hogy erőltették ugye a kutatást, utána meg elkezdték azt erőltetni, hogy valószínűleg az adatszivárgáshoz ennek a két embernek, a Bucának meg a Gundalfnak van köze. Tehát azt kell látni, hogy ebben az időszakban elkezdték azt erőltetni, nem tudom, hogy pontosan kinek volt az ötlete, hogy ennél a két személynél ismételten házkutatást kell tartani, sőt, akár gyanúsítottként is ki kell hallgatni őket, vagy őrizetbe kell őket venni az adatszivárgással kapcsolatos bűncselekmény miatt. Egyébként magát ezt a bűncselekményt, ezt a nyomozást, a másik nyomozást az adatszivárgás miatt, ami nem a gyermekpornográfiához kapcsolódik, azt a mi főosztályokon belüli másik osztály, a felderítő osztály folytatta. Tehát, hogy abban pontosan mi történt, arról információm nincsenek, azért, hogy ott rendelték el, és mindenféle ilyen intézkedést, tehát, hogy ki kell menni újra házkutatni, ki kell őket hallgatni gyanúsítottként, akár őrizetbe kell őket venni, az már abban az eljárásban folyt volna. Tehát nem velünk lett közöl, vagy ez megtörténik, ezt úgy hallották a vezetőim, hogy fölmentek a vezetői értekezletre.
Azt is látni kell, hogy egyébként nyilvánvalóan az Alkotmányvédelmi Hivatal nem járhat el csak úgy, és figyelhet meg olyan állampolgárokat, akik kapcsán nem merül fel bűncselekmény elkövetése, vagy olyan bűncselekmény elkövetése, ami az adott szerv hatáskörébe tartozik, tehát hogy alkotmányos rend, alkotmányos értékek elleni bűncselekmény. Tehát, és hozzánk az NNI-hez sem jutott el soha az információ pontosan, hogy milyen cselekmény alapján, milyen információ alapján figyelték meg legalább a Buthát, de feltétlenül a Gundolfot is. Sőt, ezen az elbeszélésen nagyjából egyetértettünk abban, hogy amit most próbál elérni közvetetten az AH, hogy hallgassuk így gyanúsatként ezeket a személyeket, vagy akár vegyük őket őrizetbe, úgy hat, minthogyha utólag keresnék a jogalapot arra, hogy ez a megfigyelés megtörtént. Én ezen az értekezleten önként jelentkeztem arra, hogy az addig elemzett adatokat még egyszer az elejétől fogva átnézzem. Biztos voltam benne, hogy az, hogy így megjelenik az AH nyomozásunkban, az, hogy oda mentünk ahova, tehát Tiszapárt informatikusaihoz, az, hogy ilyen bűncselekménybe mentünk, ha ott semmilyen információ nincs erre vonatkozóan, az, hogy maga a bejelentés, és ebben egyetértettünk egyébként ezen a vezetői értekezleten, hogy tulajdonképpen hozzánk volt igazítva. Tehát, hogy valakinek tudomása kellett legyen arról, hogy ez a jellegű bejelentés csak nálunk landolhat, hiszen és valószínűleg arról is, hogy egy gyermekpornográfia miatt folytatott eljárásban minden elektronikai eszközt le fogunk foglalni. És így, hogy az Alkotmányvédelmi Hivatal adta már oda a vezetőség asztalára a bejelentést, amikor még meg sem érkezett hozzánk, azt is engedte feltételezni, hogy ők maguk tették a névtelen bejelentést. Erre nem volt semmilyen kézzelfogható bizonyítékunk, de a értekezleten nagyjából egyetértés volt arról, hogy valószínűleg ez volt ebben a helyzetben az eset. Szóval. Még azt megkérdezhetem, hogy miért jelentkezett önként, miért volt ez fontos, hogy foglalkozhasson ezzel az üggyel? Alapvetően azért kezdtem el dolgozni a nyomozó osztályon, mert ez volt az a bűncselekmény típus, amiben egyszerűen nem tűr semmilyen mozgásteret afelől, hogy ki hogyan ítélnek. Tehát, hogyha ez egy olyan bűncselekmény, ami a társadalom egész egyetért abban, hogy üldözendő. Ebben a bűncselekmény típusban van a legkevesebb politikai ráhatás. Sőt, az egész osztály nevéből beszéltek, hogy nem szoktunk hozzához, hogy bármilyen módon beleszóljanak az eljárásainkba, aki gyermekpornográfia miatt nyomozás alá kerül, az kerüljön is nyomozás alá, és hogyha bebizonyosodik, akkor nincs már appelláta. És mindannyian így gondolkodunk. Éppen ezért én, egy erős igazságérzettel érkeztem ez az osztályhoz, és nem is szerettem volna soha engedni belőle. Épp ezért ragaszkodtam ahhoz, hogy ha úgymond ez a szituáció ennyire furcsa, meg egy ilyen helyzetbe kerültünk, akkor ne az legyen, hogy páran csak úgy részeibe foglalkozunk vele, hanem át akarom látni az egészét A-tól Z-ig, azért, hogy ne legyen számomra ismeretlen helyzet, ne legyen olyan, hogy olyan információ merül fel, amiből nem tudok. Főleg vezetőhelyettesként abban az időszakban nem engedhettem meg magamnak, hogy ne tudjak az eljárás egyes részeiről. Ezen felül pedig abszolút nem értek egyet azzal, hogy egy másik szerv sem mindenféle papírozás nélkül beleszóljon egy eljárásban állunk, azzal meg főleg nem, hogy a mi osztályunkat használják politikai ügyek. Tehát azzal egyetértésben voltunk, ugye, hogy ez a bejelentés nem egy valós bejelentés, hanem az Alkotmányvédelmi Hivatal vagy valamik más szerv tette, hogy nem minket használják már arra, a mi erőforrásainkat lekötve, a mi időnket veszik el attól, hogy tényleges köznépi nyelvvel pedofil elkövetők ellen tudjunk fellépni. Szerettem volna utána járni ennek az eljárásnak mindenféleképpen a saját szememmel. Ezen a megbeszélésen megegyeztünk abban, hogy ha bár nem engedik nekünk, hogy ezeket az iratokat beemeljük a nyomozás iratai közé hivatalos módon, illetve kétségünk volt afelől, hogy olyan nyomozati cselekményeket végezhetünk majd az eljárásban, ami a VN nevű személy kilétének a leleplezésére irányul.
Megegyeztünk abban, hogy úgymond egy mondhatni árnyéknyomozást fogunk végrehajtani, tehát rendesen lejárjuk az egész ügyet, elkészítjük a megfelelő iratokat. Egyrészt azért, hogy úgymond védjük magunkat, hogy mi rendesen jártunk el, másrészt azért, hogyha ne adj Isten úgy adódna, hogy engednek bármit, akkor minden rendelkezésre álljon, és ne veszítsünk időt ebben. Ezen felül nyilván az is közrejátszott, hogy ez az osztály, amilyen ügyekkel foglalkozik, mindig is érdekelt volt abban, hogy minden ügy egyforma, pártatlan, objektív elbírálás alá kerüljön. Ez a vezető értekezett konklúzió az volt tulajdonképpen, hogy akkor azért, hogy ténylegesen lejárjuk az egész történetet, nem csak a részbeszélgetésekre van szükségünk, amit megtaláltunk Buddha telefonján, hanem az egész beszélgetést rá kellene látni, hogy teljes képet kapjunk a történetről. Ehhez nyilván hozzáférést kellett volna nekünk Gundalf eszközeihez is, ahol valószínűleg a beszélgetés ténylegesen megtörtént. Gundalf eszközei nagyrészt titkosítottak voltak, tőle egy asztali számítógépet és egy telefont foglaltunk, ami érdekes lehetett, meg még egy-két eszközt, de azokon nem valószínű, hogy volt releváns adat. Úgyhogy azban egyeztünk meg, ahogy mondtam, hogy akkor elkezdjük feloldani az eszközöket, amiket fel tudunk törni, vagy le tudunk mentetni minél gyorsabban, hogy akkor megszülessen az a végleges konklúzió, hogy pontosan mi és hogyan történt az idővonalon. Az eszközök elemzése során észrevételeztük, hogy egyes eszközök mentése nem történt meg teljesen. Az MBS nem egyes eszközök mentését hát feltétlenül tévedésből félig végezte el, így nem minden adat áll rendelkezésre. Ez pont az egyik az a Gundalfnak az asztali számítógépe volt, ahol 4 merevlemez volt a számítógépben, és csak egynek a mentését végezték el, az titkosított volt. Ezért az eszközök ezt az eszközt, illetve egy tabletet, amit nem mentettek le egyáltalán, elküldtünk a mi forenzikus osztályunknak, ahova eredetileg is el szoktuk küldeni egy ilyen kutatás után. A forenzikus osztály elvégezte az adatmentést, az asztali számítógépben az összes merevlemezét, abból egy merevlemez Windows alapú operációs rendszert futtatott, és nem volt lezárva, tehát onnan tudtunk új adatokat kinyerni. A tabletben pedig volt egy SD kártya, aminek a mentését bár elvégezte az MBS, de csak 4 darab videófelvételt talált rajta, viszont a forenzikus osztályunk a törölt állományából elő tudott szedni még 20 darab felvételt. A 20 darab felvételben igazából 1-2 felvétel volt érdekes. A Gundalf asztali számítógépeinek a feltörésével, tulajdonképpen egy megnyitásával még több képernyőkép került az asztalunkra, és amíg a korábban probléma volt az, hogy nem tudtuk időrendben rendezni, hogy melyik képernyőkép mikor történt, itt pontosan a fájl megnevezései alapján lehetett tudni, hogy melyik dátumon, melyik órapercben volt az a képernyőkép elkészítve. Az is kiderült, hogy valószínűleg a session asztali verziójával készítette ezeket a beszélgetéseket, és ott is mentette le őket. Az is látható volt, összevetve a Buddha telefonjával, és egyébként ott is találtunk dátumokat, hogy amint megtörtént a beszélgetés, Gundalf lementette, és pár percen belül továbbította azokat Buddha részére. Ezáltal szinte biztosak voltunk benne, hogy ami megtörtént Gundalffal, arról mind tud Buddha. Tehát így, hogy előkerültek extra képernyőképek Gundalf eszközeiről, még teljesebb képet kaptunk. Igazából végigkövethető volt az egész kommunikáció egészen a lefoglalás napjáig. Ebből az derült ki, hogy az volt a terve VN-nek, hogy, ahogy már említettem, visszakerüljön Gundalf a pártban, és ott képítse a saját csapatát, ami tulajdonképpen VN-nek fog dolgozni, és neki gyűjt információt. Azért, hogy ezt a együttműködést előmozdítsa a VE, csinált március elején már egy közös csoportot 3 fővel, ő maga volt benne, Gundalf, illetve egy harmadik személy, egy Mozaik becenevű. Mozaik eszközletben extenzíven fejtegette ki azt, hogy miről van ténylegesen szó. Elmondta, hogy a tényleges cél, a végső cél a párt bedöntése, a Tisza párt bedöntése azért, hogy ne tudjanak részt venni a 26-os választáson, vagy csak hogy a támogatottságuk csökkenjen.
Ezt úgy akarják elérni, hogy bejuttatnak egy bábot, így nevezték, a párt informatikai rendszereibe. Minél magasabb pozícióba juttatják ezt a személyt, és majd ott, amikor megkapják a jelzést, akkor összeomlasztják a rendszert azzal, hogy egyrészt hozzáférést ad, másrészt leállítja a létfontosságú rendszereket, harmadrészt nyitott kapukat hagy azért, hogy más illetéklenül hozzá tudjon férni a rendszerekhez. A terv egyébként nem csak egy bábról szólt, hanem sokkal többről is, tehát hogy a csapat majd úgy néz ki, hogy egyszerre tudja még meghúzni mindenki ezt a virtuális ravaszt, amikor szükséges, így bedöntve az egész infrastruktúráját a Tisza pártnak. És ugye a határidő az a választások volt, egy helyen megemlítésre is került, hogy a kampányidőszakban lenne ez a történet. A Mozaik nevű személy már Henryként hivatkozik a VN nevű személyre, tehát hogy Henry az, aki vele fölvette kapcsolatot 24. szeptemberében, mármint Mozaikkal, azóta dolgozik neki, hogy az a Tisza párt ez egy vicc, hogy egy balfékek gyülekezete, és hogy Henry az egy királycsávó, mert mindenmire rálát, mindig tudja támogatni, pont belelát az összes ügybe, és hogyha nagyon akarják, Gundalffal, Mozaik meg Gundalf, nagyon meg tudják szedni magukat, mert Henry fizet minden egyes tevékenységükért. Tehát, hogy megkérdezte Gundalf ennél a pontnál, hogy miről lenne szó, tehát milyen pénzösszegről, és elmondta a Mozaik, hogy egy meló is akár életre szóló változást tud hozni. Az is említésre került, hogy ugye a VE az a Vogelevelint akarta jelölni, és elmondja Mozaik, hogy a Vogelevelin egy másik csapattagja volt, velük nem közösködünk, mert mi vagyunk a legjobbak, de hogy az egy nagyon balfasz csapat volt. Az egyetlen dolog, amit ki tudtak hozni az egész történetből, azok a hangfelvételek. Tehát az derül ki itt a Mozaikkal való beszélgetésből, hogy ez a szervezet, aki arra hajt, hogy bedöntse a Tisza pártot, ez a szervezet, aminek mi azt mondtuk a jellemzői alapján, hogy mit tudnak elvégezni, hogy ez egy titkosszolgálati szerv, több csapattal dolgozik, melynek egyik tagja a Vogelevelin, akinek feladata volt a hangfelvételek elkészítése. Vagy az egy folyamánya volt egy tervnek, vagy egy tervváltoztatás, teljesen mindegy, de hogy ez egy titkosszolgálati, a mi álláspontunk szerint titkosszolgálati akció keretében történt. Megnevezik tovább azt is, hogy a korábbi IT vezető, megint itt is előkerül, a korábbi IT vezető is egy ilyen csapattagja volt, hanem is ugyanaz a csapattagja, mint mondjuk Evelyn, de hogy mind a kettőt elhatárolja a Mozaik maguktól, meg a Henry csapatától, mert hogy ez a Henry, ő a legjobb, és hogy ez a csapat lesz a legjobb, amelyik majd sikerrel jár, és a siker itt azt jelenti, hogy a báb bekerül, vagy a bábok bekerülnek az informatikai rendszerekbe, a biztonsági rendszerekbe, és majd bedöntik akkor, amikor szükséges. Itt is, ahol korábban mindig a Gundalf többször visszakérdez, feltétlenül azért, hogy minél több információt szerezzen. Azt látni kell, hogy azért, mert folyamatosan kommunikál a háttérben Buthával, feltételezhető azt is, hogy nem hagyott fel a béli szándékával, hogy a Tisza pártot segítse, hogy nekik dolgozzon, hanem ő inkább ezt az egész szituációt arra akarta fordítani feltehetően, hogy minél több információt kihúzzon a Henry nevű személyből. Nyilván ezt a látszatot bizonyos ideig, óráig lehet fenntartani, de az üzenetekből nem derül ki, hogy tulajdonképpen ebben az időszakban mit végzett, ha végzett egyáltalán bármit a Gundalf a Henry nevű személynek. Viszont többször visszakérdez, ahogy mondtam, és kérdezi azt is a Mozaiktól éppen ebben a kommunikációban, hogy az Evelyn az egy másik csapat, és akkor igen, ex-tagok a Tiszában, ez az Evelyn is a tagja, és hogy barmok gyülekezete, mert hogy nagyon elrontották, és hogy nem ért ki belőle semmi jó, ahogy már mondtam, a hangfelvételen kívül. Azt is elmondja Mozaik, hogy Evelyn semmi hasznosat nem tudott, viszont hozta magával az ostoba haverjait, és lejáratta magát. Sokat beszélt a párt előtt, és eljárt a szája. Ezért is gondolja a Mozaik azt, hogy ez egy ostoba nő. Ennél az esetnél a Mozaik konkrétan azt mondta, hogy az én részem az lett volna, hogy segítsek összerakni egy kampányweboldalt, meg hát beférkőzni a párt IT rendszerébe is. Azt mondták,
XY korábbi informatikai vezető segíteni fog ebben. Na persze, egy komplett idióta volt. Semmi hasznosat nem tudott, és persze hozta magával az összes ugyanolyan ostoba haverját is. Semmit nem sikerült időbe befejezni, szóval végül mindent kukáztunk. Ez amúgy se jött volna össze. Evelyn egy idióta volt, ahogy a pártagok előtt pofázott, lejáratta magát. Úgyhogy ebből sejtettük, hogy Evelyn is valamilyen szinten kötődik ehhez a szervezett akcióhoz. Ebben az időszakban Henry is ráírt Gundalfra, és azt mondta, hogy örül, hogy felvették a kapcsolatot egymással Mozaikkal, sőt, elmondja Gundalfnak, hogy tudja, hogy találkozott Buthával a Bujadisznók nevű helyen ebben az időben, és hogy ott beszéltek valamiről. Ez azért is érdekes, mert találtunk olyan képernyőfelvételt, ahol Butha, a Radnai Márka, a Tisza párt alelnökével beszélget, és elmondja Radnai Márk részére, hogy találkozott Gundalffal, és Gundalf 10 perc múlva kapta az üzenetet, hogy tudja Henry, hogy találkoztak, ezért már ott tartanak ők ketten, hogy 0-24 órában figyelik őket, és követik őket. Ez arra engedett következtetni nekünk, sőt azt támasztotta alá, amit eddig is gondoltunk, hogy ez valamilyen olyan szervezett akció, ahol a háttérben álló szervezetnek lehetőség van embereket megfigyelni, követni, figyelemmel tartani, és ez beleigazodott abba is, hogy valószínűleg ez egy titkosszolgálati szerv. Az, hogy Radnai Márknak továbbította az információt Butha, ráadásul olyan nyelvezettel, majd arra enged következtetni, hogy egy ismerős szituációt közöl, tehát nem most beszél erről először az alelnök felé, arra is engedett nekünk következtetni, hogy a Tisza párt tudomással bírt ezekről a beszervezési stratégiákról, beszervezési kísérletekről, mind Butha, mind Gundalf tekintetében. Így, hogy már időrendbe raktuk az üzeneteket, látszik azt, hogy március 18 volt az, amikor először pénzt ajánlott Henry Gundalfnak azért, hogy bizonyos rendszerekhez hozzáférés biztosítson. Itt szerepel az is, hogy 26-ig kéri ezt az eredményt, és amikor megkérdezi Gundalf, hogy milyen 26-ig, március 26, vagy pedig 2026, akkor mondja ki tulajdonképpen Henry, hogy a választásig 2026-ig kellene egy ilyen eredmény, backdoor, admin fiók, vagy bármilyen közvetlen hozzáférés biztosító felületrész. November közepén volt egy második ilyen értekezletünk, vagyis hát egy megbeszélésünk az üggyel kapcsolatban. Ekkor közölték velünk a közvetlen vezetőink, hogy felülről az utasítás jött, nem is elleni vezetőség szintről, hanem valahonnan nagyon fentről, valószínűleg a másik szerv érdekérvényesítő képessége útján, hogy azonnal házkutatni kell, és hogy házkutatni kell a két személynél, Gundalfnál és Buthánál, amit mondtam is korábban, és ekkor sem állt rendelkezésre olyan információ, a többi képernyőképből sem, ami arra engedett volna következtetni, hogy ennek a két személynek köze van az adatszivárgáshoz. Sőt, ugye képernyőképekből kiderül nagyjából, hogy valószínűleg ennek a Harry nevű személynek is csapatának van köze a szivárgáshoz. Azonban a nyomozati cselekmények, amiket elvégezhettünk volna, az nem ebbe az irányba vitték volna a nyomozást, hanem azt erőltették, hogy Buthánál és Gundalfnál már pedig kutatást kell végrehajtani. Itt több alkalommal javasoltam én is, legfőképpen én, de páran még, hogy nincs megalapozva a kutatás maga, sőt, nyomozás taktikai szempontból nagyon rossz ötlet lenne, hiszen hogyha kimegyünk Gundalfhoz vagy Buthához már ezekkel az információkkal, arra tudomást szerez a Henry nevű személy, és akkor lehet, hogy eltűnik az információk, ami a nyomozást segítenék. Azonban elhangzott, hogy nem tudnánk most olyat írni, ami hiába írnánk le a állásfoglalásunkat ebben az ügyben, ami meggyőzni arról a fenti döntést, hogy itt már pedig nem lesz kutatás. Végül csak elmaradt ez a kutatás, nem kellett menjünk ebben az időszakban ez a két személyhez. Azt, hogy miért maradt el, arról nincsenek információim. Ezen a ponton megkérdezném gyorsan, hogy van-e arról tudomása, hogy Pintér Sándor belügyminiszter tudott erről az ügyről, tájékoztatva lett róla, és hogyha igen, akkor hogyan reagált rá? Nyilván elkészítettük a jelentést a képernyő képekből, a sztorit teljes egészében, és felküldtük az zenei vezetőségének.
Ott megismerették a teljes beszélgetés, nem a beszélgetés tartalmát, mert a képernyőképek nem képezték részét az iratnak, viszont a történetet így idővonalszerűen leírtuk nekik objektíve, úgy, ahogy szerepelt a képernyőképeken. Én úgy tudom, legalábbis ez hangzott el, hogy ennek az egész történetnek, az egész jelentést, amit ebből írtunk, ugye még mindig Word formátumban, nem hivatalos iratként, az felkerült egészen a belügyminisztériumig, ahol erről a történetről nem tudtak. Nekem ennyit mondtak, nyilván ez már egy olyan szint, amiben én nem látok bele, de hogy ott is nagyobb port kavart ez az egész történet, főleg úgy, hogy mi úgy, tehát nem úgy mentünk fel, hogy mi úgy gyanítjuk, hogy ez egy titkosszolgálat, de gyanítom, ott is leesett a történet. De ez csak az én személyes véleményem. A magában a jelentésben az NNI vezetősége kihúzatta a titkosszolgálati utalásokat, tehát az, hogy titkosszolgált, szerintünk az, aki ezt csinálta, a Henry meg a csapata, az egy titkosszolgálati csapat, azt kihúzatták, meg az összes titkosszolgálatra utaló szót, nem tudom, hogy mi okból, hogy felső nyomásra vagy saját döntésre, de nem lehetett leírni egyelőre. Viszont minden más, amit leírtunk, az úgy megmaradhatott Word formátumban, de még mindig nem lehetett berakni a nyomozás iratai közé. Henry ebben az időszakban elkezdte pedzegetni Gundolfnak egyébként, hogy szeretne személyes találkozót bonyolítani vele, azért, hogy megismerhesse a Henry mögött álló csapatot. Azonban akkor még Gundolf óckodott ettől az egésztől. Tehát haladunk megint előre az időben. Április 12-én olyan üzenetet kapott Gundolf Henrytől, hogy most már itt lenne ide egy személyes találkozónak Henry csapata és Gundolf között, azért, hogy jobban be tudják vonni a tervekbe. Gundolf ilyenkor ebben az időszakban óckodik ettől, javasolja is, hogy nyilvános helyen lehetne, azonban Henry kijelenti, hogy ezekkel a személyekkel nem találkozhat, csak bizonyos körülmények között. Henry azt is elmondja, hogy ez a bizonyos körülmény, ez egy telephely lenne, az ő telephelyük, ami egy speciális objektum, ahol megvan egy bizonyos előírás, hogy kik léphetnek be, és milyen célból, illetve hát átvilágítást is alkalmaznak azon, aki belép, hogy ne kerüljön be semmi olyan dolog, ami számukra káros lehet. Itt a nyelvezetből, ahogy ezt előadta, hogy bizonyos objektumokon belül lehet találkozni bizonyos személyekkel, mind azt támasztották el a mi szemünkben, hogy ténylegesen egy titkosszolgálati csapatról beszélünk. Azt is elmondta Henry, hogy nem kell messzire mennie, mert Magyarországon van, sőt Budapesten belül van. Gundolf kimenne egy felvételi pontra, ott felvennék, elszállítanák a biztonságos objektumba. Gundolf itt kétséget vet, hogy még zsákot is húznának a fejére, vagy hogy lesz. Mondják, hogy ők nem ilyen barbárok, ők sokkal kevésbé nem invazív módszerekre szakosodtak. És ebben itt van egy nagyon fontos momentum, megkérdezi Gundolf Henryt, hogy ez ilyen titkosszolgálati módszer, ti valami hivatalos szerv vagytok? Mire annyit jelent csak ki Henry, mi egy speciális műveleti egység vagyunk. Nem tagadva azt a kérdést, amit Gundolf feltett. Ezt a találkozót egyébként Henry nagyon sokszor erőlteti Gundolf részére, ő soha nem megy bele ebben az időszakban egyáltalán, meg olyanok is eljutnak, hogy Henry felajánl lányokat, hogy majd lányok fogadják Gundolfot ezen a helyszínen, de ez sem győzi meg Gundolfot arról, hogy jó ötlet lenne a találkozó. Amikor Gundolf jelzi, hogy a speciális műveleti egység miatt nem lett okosabb, akkor annyit mond csak Henry, hogy pedig ez egy kiváló megfogalmazás, mert ők az ország, hanem Európa legjobbjai között vannak. Értelemszerű volt nekünk, hogy ha ez egy titkosszolgálati csapat, már pedig minden fogalom, a szóhasználat, a megfigyelés, hogy meg tudják tenni ezeket a leplezett eszközöket, tudják alkalmazni, arról utal, hogy ez egy titkosszolgálat, még mindig védhető lenne a történet azzal, hogy biztosan külföldi titkosszolgálat próbál a Tiszapárt közelébe férkőzni. Azonban az, hogy budapesti a székhely, és ugye elmondják, hogy ők az ország legjobbjai, ezzel kérkednek, ez csak megerősíti azt, amit mi is gondoltunk, hogy már pedig ez egy magyar titkosszolgálati csapat. Ezen a ponton érdemes azt hiszem megemlíteni, hogy mi nem voltunk egy az egyben biztosak abban, de tényleg itt még mindig csak spekulációról beszélünk, amit a mi osztályunk folytatott, nem volt közvetlen bizonyíték erre, csak ezek a közvetett bizonyítékok. A mi spekulációnkban az
nem az szerepelt, hogy ez az konkrétan az Alkotmányvédelmi Hivatal lehet. Mi úgy gondoltuk, hogy létezik, sőt ezt följebb is pedzegették, feljebb való értekezetek, hogy létezik tényleg egy speciális titkosszolgálati csoport, ami közvetlen kézirányítás alatt van valamelyik miniszterelnök vagy államtitkárnál. Tehát egy idő után, miután Gundolf még mindig nem állt kötélnek a találkozót illetően, Henry elmondta, hogy miről lett volna szó ezen a titkos találkozón. Elmondta, hogy a vezető, tehát egy idő után, tehát egy ideig nem gondolták, hogy ez a párt, Ocska és itt a Tisza pártra gondolt, ekkora problémát fog jelenteni, és amikor kiderült, hogy nagyobb problémát fog jelenteni, mint gondolták, az a meglepő döntés volt a vezetőségnek, hogy egyszerre annyi csapatot engednek rá a pártra, amennyit csak lehet, azért, hogy minél gyorsabban, minél több eredményt szerezzenek. Ezek a csapatok versenyeznek tulajdonképpen egymással, hogy ki fog legjobb információt szerezni a pártól, ki lesz úgymond a fő díj, vagy a fő nyeremény. És ezért lehetséges az, hogy nem csak Henryék, hanem más csapatok is, mint mondjuk ugye a Vogelevelénék, vagy a régi informatikai vezetés, versenyeznek az információkért. Alapvetően azt is elmondani, hogy alapvetően ezek mind együtt kell dolgozzanak, azonban észrevehető rivalizálás és egymásnak keresztbetétel nem hivatalos módokon, ezért könnyen meg lehet, hogy az egyik csapat műveletét a másik csapat akadályozza. Ebbe szerette volna beavatni, csak nyilván részletesebben Henry Gundolfot a személyes találkozón. A következő időszakban folyamatosan olyan a kommunikáció Henry és Gundolf között, hogy Henry elmondja, hogy bizonyos személyeket ültett a párt közébe, tehát hogy folytatódik ez a típusú bizalomépítő stratégia Henry részéről, hogy ő meg ő velünk van, ő meg ő érdekel minket. Egy esetben szerintem érdemes megemlíteni, megfenyegeti Gundolfot, hogyha nem válaszol időben, közzéteszik a rendszerváltókártya tulajdonosának adatait. Aztán elérkezünk egészen június 13-ig, amikor belinkel egy cikket Henry Gundolf részére, amiben arról van szó, hogy a Tisza-párt eddig tagadta, vagy nem ismerte, hogy van egy Vízhang nevű csoport, ami tulajdonképpen, ezt én mondom, hasonló akart lenni, mint a DPK-k, a digitális polgári körök, vagy a harcosok klubja, és a cikk arról szól, hogy ezt tagadta a Tisza, de hogy igazából létezik, és itt a bizonyíték. És a megjegyzés megjegyzésben azt fűzi hozzá Henry ez a történethez, hogy nos, amit most a szervezet állít, az hamarosan szépen meg lesz cáfolva, előtte viszont jön a bemelegítés, nyilvánosságra hozzuk a vízhangtagok adatbázisát, ideje, hogy a nevek is zenéjek, ne csak a hang. Tehát előrevetítette Henry azt, hogy rendelkeznek a vízhang adatbázis tagjairól szóló adatbázissal, és hogy ezt ki is fogják tenni. És másnap tulajdonképpen ez meg is történik. Tehát azt kell itt látni, hogy ez a személy előre meg tudta jósolni, mi fog történni, hogy ki fog kerülni egy adatbázis, és ez meg is történt másnap. Tehát hogy össze lehet kötni az eseménnyel a személyt ebben az esetben. És lényegében magukra is vállalták ezt. Igen, tehát lényegében elismerte Henry, hogy ez az ő művük. Ezt a részt is szeretném szó szerint idézni. Kint van a tisza.berblog.dev oldalon, elsuttottuk pár sarkon, elhintettük néhányzókban. Telegramra és Redditre még nem sikerült felkenni, de dolgozunk rajta, hamarosan ott is sercegni fog. Úgyhogy remélem a popcorn már kéznél van, Gundolf, mert most kezd igazán sisteregni a műsor. Ez a típusú kommunikáció egyébként végig jellemző volt Henryre, ez a kicsit lenéző, kicsit fennhéjazó, ezt még alkalmazta Gundolf való kommunikáció során. Amit itt látni kell tehát, hogy megjósolta, hogy ki fog kerülni, és aztán ki is került, és egyébként ezután következő időszakban azt mondja Gundolfnak, hogy köszönjük szépen, az egy nagyon sikeres művelet volt, most felmérjük a hatásait, megnézzük, hogy milyen véleményformáló hatása van annak, hogy ez kikerült. Már most látjuk, hogy a tiszaszegetek megroppantak, a bizalomvesztés nagy a tiszaszegetek kapcsán a vezetőség felé, és hogy ezért abszolút siker. Azt is megnézzük, hogy később hogy tudjuk ezt kamatoztatni. Ez júni 14 volt, ugyebár a szivárgás előtti pár hónappal. A Tisza Világ applikáció szivárgás előtt pár hónappal.
És itt jön egyébként a leglényegesebb része az egész üzenetváltásnak szerintem, és ezt is szeretném szó szerint idézni. Henry azt mondja Gundalfnak, hogy egyébként a mostanihoz hasonló projekteknél mindig a sajtóval való összehangolás volt a legidegesítőbb rész. Hiába tervezed meg előre percre pontosan az egész műveleted, a sajtó valahogy mindig megkésik, vagy épp előre szalad, és emiatt nem tudod időben élesíteni a következő lépést. De majd ezt te is látni fogod, amikor ilyen típusú projektekbe bevonunk. Én már 22-es választások idején is jó párszor megszívtam velük, bár talán azóta egy hajszányt javult a helyzet. Tehát mire engedesz következtetni? Arra, hogy Henry és a csapata már a 22-es választások idején is feltehetően az akkori ellenzéki összefogást próbálták megtorpedózni, így vagy úgy, ilyen-olyan módon. Illetve, ami nagyon fontos még, hogy úgy tűnik, hogy bizonyos sajtóval, ráadásul együttműködés van az iránt, hogy ezek az információk, ami ki fog kerülni, arról történő híradás minél megtörténjen. Sőt, sérelmezi azt Henry, hogy egyes esetekben ezek a sajtótermékek idő előtt lehozzák az információt, mielőtt tovább tudnának dolgozni belőle. Tulajdonképpen a képernyőképek végére értünk nagyjából itt a történetmesélésben. Annyi még látható, hogy az utolsó időszakban Henry javasolja Gundalf részére, hogy ha ilyen jól együtt tudnak működni, főleg itt a visszhangszivárgásnál, amiben nem látszott egyébként, hogy bármilyen módon részt vett volna Gundalf, javasolta neki, hogy legyen egy kiképzése, egy hosszabb időn tartó kiképzése, amit ők nyújtanának neki. Nyilván itt nem kaptunk választ Gundalf részéről, de valószínűleg nem volt elragadtatva az ötlettől. Amit korábban megemlítettem, hogy volt az övbe rejtett kamera ugyebár, és hogy újra kellett menteni egy tabletet, amiben volt egy SD kártya, aminek a törölt állományából helyreállítottunk videókat. Az itt helyreállított videóból egyébként kiderült az, hogy készült egy videó 25. július 1-én, azon a napon, amikor beérkezett hozzánk a bejelentés. A videó képanyaga nem fontos, mert a kamera akkor le volt helyezve Gundalf szobájában. Tehát azért fontos ez, mert a Buddha irodahajóján lett lefoglalva az eszköz, viszont a felvétel Gundalfnál készült. A Gundalf asztalára le volt helyezve ez az öv, valószínűleg benne a kamerával, és ez a plafon felé nézett, tehát a képen nem látszott semmi. Viszont az látszott, hogy Gundalf a kamera mellett telefonál. A telefonálás során nem tudjuk, hogy kivel beszélt, viszont előadta azt a történetet, tehát erről a sztoriról beszéltek ketten, és elhangzott az, hogy az övbe rejtett kamerának az lenne a lényeg tulajdonképpen, hogy felvegye Henryt egy ilyen találkozó alkalmával. Tehát beszélt arról, hogy csak foszlányokat hallunk, de egyértelműen kivehető az, hogy a végcélja ennek az eszköznek az legyen, hogy a következő egy személyes találkozó alkalmával fel tudja venni Henryt. És itt kötném össze a két történetet, hogy valószínűleg ugye történt lehallgatás Gundalf lakhelyén, és amikor ez elhangzik videón, még aznap érkezik egy bejelentés az NMA-hoz, amit aztán másnap továbbítanak nekünk. Tehát mi azt gyanítottuk ebből a nyomozóosztályon, hogy aki lehallgatta ezt az egész történetet, az megneszelte, hogy az övvel tulajdonképpen fel fognak tudni venni egy titkosszolgálati bevonó műveletet, tehát egy találkozó tulajdonképpen. És ez lehetett az az indok, amiért olyan sürgőssé vált az, hogy bevonják egy nyílt eljárásban a Nemzeti Nyomozóirodának egy osztályát, akik azonnal ki kell menjenek a helyszínre. Tehát ez lehetett az a pillanat, amikor ennek a szervezetnek a számára nyilvánvaló vált az, hogy Gundalf az tulajdonképpen ellenük dolgozik, és velük. Mi úgy gondoljuk, hogy ez lehetett az a pillanat, amikor tudomásra jutott a titkosszolgálati szervnek, hogy tulajdonképpen a Gundalf nem velük dolgozott, hanem folyamatosan tájékoztatta Buddhát, illetve így rajta keresztül a Tiszapártot arra, hogy mi történik, és ezzel a módszerrel sikerül leleplezni őket. Tehát az összes ilyen történést, ami a képernyőképek alapján kideríthető volt, mellékelve a időrendben azt, hogy amikor kijelentett valamit Henry,
az tényleg megtörtént a valós életben, cikkek alapján, megtörténések alapján lekövethetően. Elkészítettük egy jelentés formájában, és ezt felvittük az NNI vezetőségéhez. Ezt az iratot ekkor sem, ez még december elejéről beszélünk, ekkor sem tettük a nyomozatirat részévé. Viszont azt látni kell, hogy ezzel párhuzamosan az AH még mindig nem tűnt el a nyomozás közeléből. Miután nem történt házkutatás az adatszivárgás miatt a két személy vonatkozásában, mert hát szerintem ők is belátták, hogy nem volt elegendő információ, elkezdtek egyéb módon próbálkozni. Ugye ez még mindig az volt, amire mi azt gondoltuk, hogy a jogalapot keresték utólag arra, hogy igazolják, hogy miért volt jogos leplezett eszközöket használni erre a két személyre. Az első ötlet az volt, hogy ez a övbe rejtett kamera, ez egy kettős felhasználású termék. Van ilyen büntetőjogi tényállás, hogy kettős felhasználású termékkel visszaélés, azonban a tényállás szövege egyszerűen nem illett a cselekményre, mert az úgy szól, hogy aki engedély kereteit túllép, vagy engedély nélkül kettős felhasználású terméket exportál, az követi el a bűncselekményt. Egyrészt a kettős felhasználású terméket is szigorúan szabályozza a megfelelő EU-s rendelet, azt tölti ki tartalommal ezt a büntetőjogi tényállást, amiben nem volt benne ilyen jellegű eszköz. Másrészt itt se nem engedélyes, se nem engedélyi kereteit túllépve, nem így módon történt a cselekmény, ráadásul nem is exportról beszéltünk, tehát ez a történet, amit az AH erőltetett felénk, sehogy sem állta meg a helyét. De ők ragaszkodtak hozzá, hogy már pedig akkor emiatt kell kimenni kutatni. Tehát azt kell látni, hogy folyamatosan erőltetve volt, hogy valamiért kutatni kell, valamiért gyanúsított kell legyen az a két személy, és valamiért őrizetbe kell őket venni. Azt kell tudni, hogy az eljárás során készült egy szakértői vélemény az övbe rejtett kamera kapcsán. Azt szerettük volna megállapítatni, hogy ez valóban kettős felhasználású terméknek vagy aditechnikai eszköznek minősül-e. És az első szakvélemény le is írta, hogy alkalmas volt hangfelvételre, alkalmas volt képfelvételre, és a többi, de nem mondta ki, hogy ez egy haditechnikai eszköz. Arra a kérdés, hogy ez bűncselekményt valósít meg ennek a birtoklásra, azt írták, hogy ez nem szakértői kompetencia. És később, anélkül, hogy extra felkérést kértünk volna, extra határozatot hoztunk volna kiegészítő szakvélemény bekéréséről, érkezett egy kiegészítő szakvélemény, amiben nagyon röviden leírták, hogy ez az eszköz haditechnikai eszköz. Ezt követően már az volt a nyomás az AH részéről, hogy akkor haditechnikai eszközzel való visszaélés. Ha haditechnikai termékkel való visszaélés, vagy szolgáltatásra visszaélés lesz itt a bűncselekmény, amit ez a két személy elkövetett. Nyilván megvizsgáltuk ezt a jogszabályi helyet is, ami úgy szól, hogy aki engedély nélkül, vagy az engedély kereteit túllépve haditechnikai terméket gyárt, forgalomba hoz, vagy haditechnikai szolgáltatást nyújt, az bűncselekményt követel, és aki tiltott haditechnikai terméket előállít, az is bűncselekményt követel. Nyilván itt maga az eszköz készítése volt az érdekes, de a közvetlen vezetőm, az osztályvezetőm leírta ebben az esetben is, hogy ez a bűncselekmény sem áll meg egyik személy vonatkozásában sem, mert bár mondjuk van egy szakértői véleményünk, ami megállapítja, hogy ez egy haditechnikai eszköznek minősülő eszköz, azonban nem beszéltünk arról, hogy tehát hogy a sima haditechnikai eszköznél a gyártást rendeli büntetni a büntetőtörvénykönyv, ami egy folyamatos készítést, egy nagy tételbe való készítést jelent. Magát az előállítást pedig csak a tiltott haditechnikai eszköznél bünteti a törvény. A tiltott haditechnikai eszköz pedig tényleg olyan, amit harcászatba bevetnek mások ellen. Mind a kettőt EU-s rendelet szabályozza, hogy mi minősül annak. Tehát amíg elfogadtuk, hogy ez tényleg egy haditechnikai eszköz, nem tudtuk elfogadni azt, hogy ez a cselekmény, ez gyártásnak minősülne. Ennek ellenére, miután ezt leírtuk, a másik osztály, ahol elrendeltek egy nyomozást, egy másodikat a szivárogtatás mellett haditechnikai eszközzel való visszaélés miatt, ott begyanúsították ezt a két személyt, és újra kutatás foganatosítására került sor. Hogy a kutatásokról, mivel azt egy másik osztály csinálta nálunk, már nem rendelkezem információval. Annyit tudok, hogy mind a két személy gyanúsítottként került kihallgatásra. Gundolf az eszköz készítése miatt, tehát az gyártása miatt, ami, ahogy mondtam, szerintünk nem állt volna meg,
A Buddha pedig vagy társtettesként, vagy bűnsekétként, amiről most így nem tudok pontosan nyilatkozni, de az a lényeg, hogy mind a kettő gyanúsított lett az ügyben. Tehát azt kell tényleg itt látni, hogy folyamatos nyomás volt az Alkotmányvédelmi Hivatal részéről abba az irányba, hogy ezt a két személyt kell gyanúsítottként kihallgatni, úgy tűnik bármi áron. Tehát, hogy a harmadik tényállással jutottunk el a gyanúsításig tulajdonképpen. Akárhányszor feldobtuk, hogy itt tulajdonképpen valószínűleg a Henry és az ő csapata követette a bűncselekményt, vagy legalábbis ezt a vonalat szeretnénk lejárni, mert itt merült fel tényleg igazán többféle bűncselekmény is egyébként. Mindig lepattantunk. Tehát, hogy nem lehetett abba az irányba haladni. Egyébként az AH, úgy tudom, a vezetői megbeszéléseken bagatelizálta a dolgot, hogy ez nem olyan fontos, vagy a Gundolf nagy történetmesélő, vagy hát az ő fejébe pattant ki az egész vagy része ennek a történetnek. Tehát, hogy azt kell látni, hogy teljesen másik irányba szerették volna terelni ezt a nyomozást. Én úgy tudom, hogy egészen magas vezetői értekezleteken is, ahol előkerült ez a téma, valamilyen olyan megfogalmazás történt, hogy nagyon nem jó, hogy ebbe az irányba megy a nyomozás. Most február végén beszélgetünk, most hogy áll jelenleg az ügy, a nyomozás, Bocsánat. különböző nyomozások? Jelenleg ott tart a nyomozás, hogy a gyermekpornográfia miatt folytatott eljárásban, ami nálunk van, most itt februárban engedték meg először, hogy ezt a hosszú, a képernyőfelvételeket tartalmazó jelentést elhelyezik az ügyben. Ezen felül nem nagyon volt erőlemozdulás az utóbbi időszakban, személyt nem hallgathattunk ki, az eszközök titkosított részét nem sikerült feltörni, bár mi szerettünk volna bizonyos módszereket alkalmazni, de ezt úgymond nem engedték, vagy mondták, hogy ezt most nem hagyják jóvá. Tehát a mi részünk egy ideje áll. Sajnos azt nem tudom, hogy a másik osztályon, ahol az adatszivárgás miatt van nyomozás, illetve így már a haditechnikai eszköz miatt van nyomozás, hogy áll a dolog jelenleg. Egyébként miért volt szükség az önök osztályának bevonására? Tehát, hogy az OH egyébként nem tud kimenni és nem tudom, kb. Elvinni onnan a dolgokat, mondjuk máshogy dolgoznak, meg nem tudom, tehát hogy mondjuk egy ilyen full ilyen titkos akció keretében, hogy elviszik, aztán találják ki, hogy honnan van, hogy hol tűntek. Nem, alapvetően kell egy nyílt eljárás, hogy lefoglalni lehessen dolgot hivatalosan. Tehát alapvetően az Alkotmányvédelmi Hivatal nem végezhet nyílt nyomozati cselekményt, nem végezhet kutatást sem, mint nyílt nyomozati cselekmény, ezért kellett valamilyen szinten, hogyha tényleg ők küldték a bejelentést, már pedig mi úgy gondoljuk, hogy ők küldték. Még egyszer leszögezném, hogy közvetlen bizonyíték nincs, de minden arra utal, főleg úgy, hogy előbb volt náluk, mint nálunk, hogy kell nekik egy nyílt eljárás ahhoz, hogy ezt be tudják szerezni. Nagyon ötlet volt abból a szempontból minket bevonni, hogy ahogy mondtam, a gyermekpornográfia miatti bűncselekmény miatti kutatáson minden elektronikus adathozót elhozunk, amin fájlt lehet tárolni, képet lehet tárolni, ez tényleg nagyjából mindent jelent. Azt, hogy miért pont a mi osztályunkat, van egy teóriám, amit úgy nem feltétlenül szeretnék megosztani, de hogyha az ember belegondol, nem egy okos dolog, mert ahogy mondtam, itt dedikált 25 olyan nyomozó vesz részt ebben az osztály munkájában, akik a falig elmennének, hogy bebizonyítsák vagy cáfolják azt, hogy valaki valóban gyermeksérelmet követett el bűncselekményeket. Tehát, hogyha van egy ilyen info, és nem találunk képeket, akkor meg fogunk nézni mindent, de nagyon alaposan. És pontosan ugyanezért, mivel nem szoktunk hozzá, hogy itt nem sikeres eljárás folytatunk, mert nagyon nagy hatásfokkal dolgozik az osztály, tehát azt látni, hogy vád meg a felderítési eredményesség is magas, akkor meg addig megyünk, amíg nem tudunk meg mindent. Tehát, hogy mi nem valószínűleg a lelkiismeretünk, tehát nem mindenki választja ezt a szakmát, hogy úgy fogalmazzak. Mert óriási lelki teher tud lenni, hogyha mondjuk 100 000, 10 000 felvételt kell megnézni egy nap,
hogy az áldozatokat azonosítsuk. Ugye felvételekről beszélünk, ez egy teher a léleknek. Itt tényleg az elhivatottság is az, és azok, akik itt dolgoznak, így ugye elhivatottak, szerintem érdekeltek abban is, hogy minél igazságosabban nyomozzanak le egy nyomozást. És vannak olyan osztályok, szerintem biztosan, ahol nagyon sok a politikai ügy, és ott mondjuk lehet, hogy elsikkad egy ugyanolyan 8. ügy. Nálunk nem, tehát mi akkor is ki fogjuk deríteni, hogy pontosan mi történt, és nincs részrehajlás. Tehát, hogy ez az ügytípusból eredő beállítottság, vagy nem tudom, hogy mondjam igazából. Mivel én írtam a összefoglaló jelentést a képernyőképekből, tehát én dolgoztam fel őket, és valószínűleg én is ismerem őket leginkább egészében, ezért több alkalommal is részt vettem nem csak az osztályvezetői szintű bezárólag értekezleteken, hanem felfelé az igaz bocsánat, előről. Az a volt munkahelyem. Mivel én voltam az, aki az elejétől végig feldolgozta a képernyőképeket, és készítettem róluk a jelentést, ezért többször részt, és illetve ugye vezetőt is helyettesítettem, többször részt vettem, nem csak osztályvezető szintig bezárólag, vagy főosztályvezető szintig bezárólag munkamegbeszéléseken, hanem megfordultam párszor a NNI vezetőségénél is. Ott bemutatásra került, és ők is el tudták olvasni ezt a jelentést az elejétől a végéig, az összes üzenettel, az összes az övön lévő hangfelvétellel együtt, ezért tehát nagyjából hogy tisztában legyenek a történésekkel, és tudja képviselni az álláspontunkat az AH felé történő megbeszéléseken. Ezekről a helyekre, ezekből az elbeszélgetésekből jöttek ki számomra olyan információk, hogy olyan volt például az AH fellépése egész végig, mint hogyha ők se ismernék egész szépen a történetet. Tehát volt egy fokú naivitás, és ezt a szót használták a vezetőim is, ami az AH részéről mutatkozott a kapcsolattartóikon keresztül. Illetve egyrészt kapkodás, hogy bedobtak mindig egy bűncselekményi tényállást, hogy akkor emiatt kell most gyorsan intézkedni, holott nem volt jogalapja. Bár én még mai napig tartom, hogy a haditechnikai ügynek sem volt jogalapja. Hogy olyan volt, mintha mindent kapkodva történt volna, illetve hogy nem tudtak a történet teljes egészéről. Ez nálunk is arra engedett következtetni, hogy az a verzió valószínűleg, hogy nem ténylegesen egy ilyen nagyobb szerv, hanem egy speciális közvetlen irányítást alá tartozó titkosszolgálati egység felel ezért a műveletért. Mert hogy titkosszolgálati egység felel a műveletért, ha rég mögött egy ilyen egység áll, ahhoz kétség nem fért nálunk, legalábbis a mi fejünkben a nyomozó osztályon. Az összes szóhasználat, az, hogy ezeket megtették, és azt nem győzöm hangsúlyozni, hogy tudtak figyelni, tudtak lehallgatni, tudtak információs rendszerbe behatolni. Ezt itthon Magyarországon szinte semmilyen másik szervezetnek nincs ekkora hatalma, vagy ekkora széles palettája arról, hogy miből tud dolgozni, csak a titkosszolgálatoknak. Az, hogy Budapesten van a székhely, a telephely, a székhely nem is, bocsánat, a telephely, az objektum, ahol találkoztak volna személyesen. Hogy ilyen szinten bele tudnak folyni magyar nyelvű személyek, tehát hogy magyar anyanyelvű személyek ebben az egész történetben. Ez mind arra enged következtetni, hogy ez már pedig egy titkosszolgálat, még akkor is, hogyha nem írhattuk le. Tehát a megbeszéléseken is végig tárgyilagos módon, tényként kezelve beszéltünk ezekről a dolgokról. Az is tudomásomra jutott, hogy egyébként az NNI, mint központi nyomozószerv, egyéb ügyekben is nyomoz, ami akár a sztorihoz is köthető. Én úgy tudom, hogy nálunk volt, majd az NNI-nél, a Magyar Péter és Fogalevelén közötti zsarolásos, hangfelvételke zsarolásos ügy. És elhangzott az is, hogy Evelinről lehetett tudni, hogy egy 5. kerületi lakásba megy jelenteni, és havi 5 milliót kap bizonyos személyektől azért a tevékenységért, amit tesz. Itt meg tudnám említeni egyébként, hogy nyilván amíg ez alatt dolgoztunk, jött ki az a történet is,
ami a radnaimák.hu-s oldalon jelent meg, az a bizonyos hálószoba, amiben szintén érintett volt Vogel Evelyn, illetve Magyar Péter, és amiről Magyar Péter úgy nyilatkozott, hogy az is egy lejárató kampány. Tehát az a történet egy az egyben felfeküdt arra a történetre, amit mi ismertünk a nyomozás során. Általában ezek a meetingek, vagy munkamegbeszélések nélkül nem történtek, ezért minden közvetlen jutott el hozzám, és valószínűleg ez is közvetlen jutott el hozzám, de a főosztályvezetőm említette, hogy lehetett tudni Vogel Evelynről, hogy egy 5. kerületi lakásba jár jelenteni havi 5 millió forintért. Ezeken az elbeszélgetéseken az is kiderült számomra, hogy az Alkotmányvédelmi Hivatal ezt a két személyt megszólította, és bevitte őket, hazugságvizsgálóra kötötte őket az ő saját nem tudom milyen eljárásukban. Én nem tudom, hogy ennek mi volt a jogalapja, illetve hogy milyen indokból történt ez meg, ugyanis ezeket egy eljárásban kell végrehajtani. Az is nyilvánvaló vált számunkra, hogyha a kutatáson nem is vált nyilvánvalóvá, hogy mind a két személy folyamatos megfigyelés alatt állt az AH által, tehát az AH által, nem Henryék által. Ezért tudták például, hogy hova kell menni kutatni a Buthánál, és hogy nem csak, tehát valószínűleg a lehallgatás biztosan történt, de akár lehet, hogy titkos megfigyelés, tehát kamerával történő megfigyelés is játszott ebben a történetben. Felmerült, hogy meghallgassák önök is, vagy kihallgassák őket? A mi saját eljárásunkban egyébként úgy gondoltuk, hogy csak abból tudunk tovább indulni, hogyha valamilyen módon megszólítjuk ezeket a feleket. Főleg egyébként Gundolfra gondoltunk, mivel ő Mozaikról például úgy nyilatkozott, hogy személyesen is ismeri valahonnan, régről. Ezáltal, hogyha őt megkérdeztük volna valamilyen eljárási helyzetben, tehát mondjuk kihallgattuk volna tanúként, vagy gyanúsítottként, bár nálunk gyanúsított nem lehetett volna, mert nincs gyermekpornográfia, ami a gyanúsításra szemben nem ismerült fel, akkor meg tudnánk kérdezni ezekről a dolgokról. Azonban ezt nem engedték meg, tehát hogy nem lehetett hozzászólni ez a két személyhez. Ezeken az elbeszéléseken egyébként egy ponton már odáig jutottunk, hogy figyelmeztetett minket a főosztályvezető, hogy akár mi nyomozók, akik ismerjük az ügyet, megfigyelés alatt állhatunk, akár telefonos, de akár személyes megfigyelés alatt is. Beszéltem arról, hogy egy ideális rendszerben nekem nem kellene itt ülnöm. De mégis itt ülök, úgyhogy úgy tűnik ez nem egy ideális rendszer. Számomra nem elfogadható az, hogy a törvény előtt nem mindenki egyenlő. Hogy lehet az, hogy embereket, akik egyébként nem feltétlenül követtek el bűncselekményt, begyanúsítunk, és embereket, akik meg ténylegesen elkövettek bűncselekményt, nem is egyet, nem is nyomozzuk le. Hogy lehet az, hogy egy magyar titkosszolgálat egy pártot be akar dönteni, egy olyan pártot, ami a számukra legkedvezőtlenebb közvéleménykutatásban is 40%-on állnak, ami annyit tesz, hogy az emberek 40%-a velük akarja képviseltetni magát a következő választáson. Tehát mondok máshogy fogalmazom ezt meg. Egy magyar titkosszolgálat a magyar emberek 40%-ának képviseleti joga ellen küzd. Tulajdonképpen az emberek 40%-a ellen fordul. Egy magyar titkosszolgálat. Ez nem egy normális rendszer, ahol ez megtörténhet. Hogy lehet az, hogy, és nálam ott már korábban is, de ott történt meg az, talán életemben másodszor, hogy úgymond megtagadtam egy parancsot, egy szóbeli parancsot, nem volt leírva. Hogy azt kérték tőlem, hogy a másik osztály gyanúsításához találjak még valami információt, ami alátámasztja. Fordítva ülünk a lovon. Nem akkor kell információt keresni a gyanúsításhoz, amikor meg van írva a gyanúsítás, hogy alátámasztjuk, hanem beszerezzük az információt, és az alapján gyanúsítjuk, ha megáll. Tehát, hogy itt mondtam, hogy nem fogom megírni ezt a dolgot. És utána átadták másnak, mert más pedig, és ez itt fontos, hogy ez nem azt jelenti, hogy én ülök itt, hogy én vagyok az egyetlen, aki ezzel a rendszer ellen ágál, vagy akinek nem tetszik. Csak olyan a rendszer, hogy más emberek megélhetése, más emberek családja kerül közvetetten veszélybe azáltal, hogy ellehetetlenítik, vagy kirúgják, és a többi.
kaptam ilyen figyelmeztetést én is, hogy amikor már nagyon felháborodtam egyes megbeszéléseken, hogy azért ne csinálják semmit, mert hogy védjük magunkat. Ez volt az álláspontja a közvetlen osztálynak is, hogy azért nyomozunk párhuzamosan, azért van az árnyéknyomozás, hogy védjük magunkat arra az esetre, hogyha felkérdez akár egy új kormány, hogy miért nem tettetek semmit. Mi tettünk, szerettünk volna tenni, de nem engedték. Az egészen más. És tudjuk, hogy milyen, főleg egy hivatásos szervnél a rendszer, egy parancsorolmi rendszer. Ha nincs végrehajtva a parancs, akkor irány a katonai bíróság. Márpedig, hogyha nem közvetlenül bűncselekmény elkövetésére adnak parancsot, akkor nem lehet azt megtagadni. Így aztán ezek az emberek nyilván érezhetik azt, hogy ha ellenszegülnek, vagy nem úgy csinálják meg a feladatot, ahogy kérik tőlük, akkor bajuk lesz, származhat belőle. Nyilván azt is segít egyes embereknek, hogy azt mondja egy vezető, egyébként olyan vezető, aki szintén úgy a pártunkon áll, hogy szeretné ezt kideríteni, csak bizonyos dologig mehet elő is, hogy figyeljünk magunkra, mert lehet, hogy mi is követve leszünk, vagy lehallgatva leszünk. Ez azok, akik nyomozzák ezt az ügyet, nem azok, akik elkövették a bűncselekményt, a Henryék és a csapata, hanem azok, akik nyomozzák. Számomra az elfogadhatatlan. De én abszolút megértem egyébként azt is, aki nem mer fellépni, nem mer kiállni így most, mint hogy én nem kiállottam, hanem kiültem ide. Megértem azt is, hiszen a családjára kell gondoljon, a reputációjára kell gondoljon. Én személy szerint úgy vagyok vele, hogy nem helyezhetem a saját érdekem nem tudom hány száz, vagy ezer, vagy százezer, vagy millió ember érdeke elé. Tehát nem úgy van a döntési sorrend, hogy én először átgondolom, hogy nekem mi a jó, vagy mi nem jó, és utána döntök úgy, hogy másoknak mi lesz belőle. Már csak a hivatásomban eredően is köteles vagyok magam elé helyezni ezeket az embereket. Tehát én nem gondolkodhatok úgy, hogy mi lesz velem, hogyha elmondom ezeket a sajtónak. Mert ha kinek mondjam el? És ez is egy érdekes kérdés. Amikor ilyen vezetői megbeszéléseken azt hangzik el, hogy XY ügyészt menesztették, mert nem volt hajlandó vádat emelni, vagy ez a szervezet is tud erről az ügyről, de nem tesz semmit, akkor hova lehet fordulni? Mert ez az ügy már nem csak az AH-nál volt az MVS-nél is, volt nálunk az LNI-nél is. 3 szerv közül egyik, sőt, már az ügyészség is tud róla, de nyilván ők azt várják, hogy mit fogunk cselekedni. Egyik szerv sem tesz semmit, hogy kiderüljön, hogy ki az a Henry. Akkor hova tudok én fordulni ezzel? Se szervezeten belül, se külső szervezetnél nem tudok mit kezdeni ez az információ, amely nekem lesz belőle problémám. Nyilván marad csak a nyilvánosság. Egy szó mint 100, én tudom, hogy milyen esküt tettem, amikor felszereltem, és szeretném is tartani, hogy én a hazámat szolgálom, nem pedig bizonyos emberek csoportját, mint egy párt. És én úgy látom, hogy igencsak pártpolitikai érdekek mentén volt vezetve ez a nyomozás. És szerintem ez egyáltalán nincs rendjén így. Ezért is ülök én most itt egy nem ideális rendszerben. Mire számít, hogy mi vár önre, amennyiben ez a történet így nyilvánosságra kerül? Ez a felvétel azért születik meg, mert úgy gondolom, hogy azért, mert én ezeket az információkat átadtam a sajtó részére, valószínűleg vagy minimum fegyelmi eljárást, vagy méltatlansági eljárást kezdeményeznek ellenem, rosszabb esetben valószínűleg büntetői eljárást, és hogyha úgy jogászkodnak, mint a Butha meg a Gundolf esetében, akkor gondolom bármi megtörténhet, és akkor már nem lenne lehetőségem itt elmondani ezeket ilyen közegben. Én, mint jogalkalmazó, illetve kértem jogi segítséget is, mi úgy látjuk, hogy nem követek el bűncselekményt azzal, hogy nyilatkozom, de ahogy mondtam, sose lehet tudni, hogy mit találnak ki. Ha így történik, akkor így történik. Ettől függetlenül úgy gondolom, hogy valakinek fel kell szólalni ebbe az ügybe.